Mi teszi a Földet az univerzum különleges kivételévé? Üdvözöllek a NetTanár csatornán, a mai napon arról beszélünk, vajon miért épp a Föld vált az élet egyetlen ismert otthonává az univerzumban. Kérlek, maradj velem, utána pedig oszd meg a gondolataidat a komment szekcióban. Képzeljük el, hogy bolygók egész sora áll sorban a nap körül, mint egy különös űrbéli verseny, ahol mindegyik más esélyekkel indul. Egyikükön jeges szél tombol, másikon folyékony fém hullik az égből, van, ahol létről sincs, és olyan is, ahol a szél gyorsabb, mint a hang. És aztán ott van a Föld, kék óceánjaival, zöld erdeivel, légzésre alkalmas atmoszférájával, és azzal az egyetlen dologgal, amit sehol máshol nem találtunk meg eddig, élettel. De miért épp a Föld? Miért nem a Mars, ami valaha óceánokat rejtett, vagy a Vénusz, ami egykor talán még barátságosabb is volt, mint ma? Nos, a válasz nem egyszerű, de kezdjük azzal, amit biztosan tudunk. A Föld egyik legnagyobb csodája nem pusztán az, hogy volt rajta víz, hanem az, hogy meg is tartotta azt. Ez korán sem magától értetődő dolog. A naprendszer belső régióiban, ahol mi is keringünk, a nap ereje képes szó szerint leforrázni egy bolygót. A Vénusz például gyönyörűnek tűnik a felhők alatt, de azok a felhők kénes savat rejtenek, és a felszíni hőmérséklet elég ahhoz, hogy megolvasztson egy ólomtömböt. Ezzel szemben a Földön folyékony víz öntezi a tájat, esik az égből, párolog a tengerekből, majd újra lehull. Ez a végtelen körforgás teszi lehetővé, hogy élet alakuljon ki, és fenn is maradjon. De a víz nem maradt volna meg csak úgy. A Földnek volt ehhez egy titkos fegyvere, a légköre. Ez az a védőburok, ami egyrészt megtartja a hőt, másrészt védi a felszínt a nap káros sugaraitól. És hogy ez a légkör stabil maradhatott több milliárd évig, ehhez a Föld mérete is kulcsfontosságú volt. Egy kisebb bolygón, mint például a Mars, a gyenge gravitáció nem tudja megtartani a légkört. Egy nagyobbon, mint például a Jupiter, a gravitáció olyan erős, hogy minden túl sűrű, túl gyors, túl forró lenne. A Föld viszont pont olyan, mint az arany középút. Nem túl nagy, nem túl kicsi, hanem éppen megfelelő. És itt jön az igazi varázslat. Az élet nem csak, hogy megjelent a Földön, hanem idővel átalakította magát a bolygót is. A növények oxigént kezdtek termelni, amely nélkül mi, emberek nem is létezhetnénk. A plankton, a mohák, az erdők, ezek mind-mind hozzájárultak ahhoz, hogy ma a levegőnk lélegezhető, a vizeink ihatóak, és az égboltunk olyan kék, mint sehol máshol. Sőt, maga az élet kezdte el szabályozni a légkört. Ha belegondolsz, ez már szinte poétikus. Az élet saját magát védi meg, a saját túléléséhez formálja az egész bolygót. Olyan ez, mint egy végtelen nagy zenekar, ahol minden hangszert maga a természet hangolt össze. A növények, a mikroorganizmusok, a tengerek, az ózonréteg, még a vulkánok is. És mit jön a csavar? Mindez csak úgy tudott megvalósulni, hogy volt idő. Idő arra, hogy minden folyamat egymásra épüljön. Az élet nem robbant be azonnal. Kellett hozzá 3-4 milliárd év. Egy ilyen hosszú, békés fejlődéshez azonban stabil körülmények kellenek. És ez az, amit a Föld adott, és amit egyetlen másik ismert bolygó sem tudott biztosítani. Persze nem mindig volt rózsás a helyzet. Jégkorszakok jöttek-mentek, kontinensek sodródtak, aszteroidák csapódtak be. De még ezek az események is hozzájárultak ahhoz, hogy ma mi itt lehessünk. Gondoljunk csak a dinoszauruszokat kiírtó becsapódásra. Ha az nincs, talán most nem mi, emberek uraljuk a bolygót, hanem valamilyen intelligens raptorfaj. A Föld tehát nem csupán egy bolygó a sok közül. Ő az a kiválasztott, aki mindent a lehető legjobban kevert ki a nagy kozmikus receptből. Vizet, stabilitást, méretet, távolságot, légkört, belső energiát, és azt az apró, de életbevágó csavart, amit úgy hívunk biológiai visszacsatolás.
És ez még csak a kezdet. Mi fog történni, amikor a nap öregedni kezd? A csillagunk, a nap nem örök életű. Ahogy egy ember megőszül és lassul, úgy a nap is változik. És ezek a változások nem csak szelíd fényerő ingadozások, hanem kozmikus méretű kataklizmák. A mai fejezetben a Föld jövőjéről beszélünk, és figyelmeztetés, ez nem lesz egy derűs séta a galaxis parkjában. Kezdjük azzal, amit biztosan tudunk. A nap jelenleg egy sárga törpe csillag, amely hidrogént éget el a magjában, és ez az energia táplálja azt a ragyogást, amely nélkül egyetlen fűszál sem nőne ki a Föld alól. De ahogy telik az idő, és itt ne hetekre gondolj, hanem milliárd évekre, ez az üzemanyag kifogy. És amikor a nap már nem tud több hidrogént égetni, elkezd átalakulni. A nap fokozatosan forróbb lesz, és ezzel együtt nő a sugárzása. Ezt elsőre talán nem tűnik nagy dolognak, hiszen ki ne örülne egy kicsit több napsütésnek. De hosszú távon ez katasztrofális hatással lesz a Földre. Ahogy a hőmérséklet emelkedik, az óceánok párologni kezdenek. A vízgőz viszont egy üvegházhatású gáz, ami tovább melegíti a bolygót, még több párolgást okozva. Ez egy öngerjesztő folyamat, egyfajta kozmikus szauna, aminek végén a Föld egy forró, fullasztó üst lesz. A növények, amelyek oxigént termelnek, nem fogják bírni ezt a klímát. A fotoszintézis leáll, az oxigénszint zuhanni kezd, az állatvilág összeomlik. A komplex élet, vagyis minden, amit ismerünk és szeretünk, lassan eltűnik. 1 milliárd év múlva talán már csak a baktériumok küzdenek a túlélésért. És ez még csak a felvezetés. Amikor a nap végleg kifogy a hidrogénből, egy új fázisba lép, vörös óriássá alakul. Ez olyan, mint amikor egy lufi hirtelen felfúvódik. Csak ez nem héliummal történik, hanem kozmikus plazmával. A nap külső rétegei kitágulnak millió és millió kilométeren át. Az első bolygó, ami elnyelődik, a Merkur, aztán jön a Vénusz, és a Föld. Nos, ez az a pont, ahol a csillagászok kicsit tanácstalanul vakargatják a fejüket. Egyes modellek szerint a Föld is belezuhan a napba, mások szerint éppen, hogy kívülreked, de ettől még nem ússza meg, a légköre úgyis elszáll, a felszíne megsül, és végül egy kopár, izzó kődarabbá válik, amely talán valaha otthona volt egy intelligens fajnak. Egykor dús erdők, tengerek, városok borították, most csak némaság. Ez a kép bármennyire is drámai, valójában gyönyörű is. Mert emlékeztet minket arra, hogy az élet nem egy állandó, örök állapot, hanem egy múló pillanat a kozmos idővonalán. Egy csillanás, amely épp most történik, és aminek mi a részesei vagyunk. És ez egy különös paradoxon. Azért élhetünk most, mert a nap pont ebben az életszakaszában van. Nem túl fiatal, hogy még instabil legyen, és nem túl öreg, hogy már pusztítóvá váljon. Olyan ez, mint elkapni egy gyufalángot a pontos másodpercben, mielőtt kihújna. A Föld tehát nem csak, hogy jó helyen van, hanem a jó időben is. De ez az idő véges. Ahogy a nap lassan vörös óriássá duzzad, a bolygók elvesztik légkörüket, pályáik megváltoznak, és a naprendszer felismerhetetlenül átalakul. A jelenlegi földi életformák számára ez a folyamat a vég, az utolsó fejezet, a zárójelenet. És ekkor talán egyetlen dolog marad meg belőlünk, a nyomunk, a jelek, amiket hátrahagyunk, a műholdak, a teleszkópok, talán egy űrszonda, ami épp ekkor lép ki az interstelláris térbe, fedélzetén néhány sárga rézlemezzel és furcsán kódolt üzenetekkel. Hogy hát, ha valaki egyszer megtalálja. Mert ha valamit megtanultunk abból, hogy hogyan öregszik a nap, az az, hogy minden csillag csak kölcsönadja az időt. És nekünk most, ebben a különleges időablakban lehetőségünk van, kérdés, hogy mit kezdünk vele. Miért lett a Mars az elveszett testvérünk a világűrben?
Képzeld el, hogy egyszer réges-régen, amikor a Földön még csak formálódott a legelső sejtek élete, a Mars is készülődött valamire. Valamire nagyra. Tengerei voltak, óceánjai, és a legfrissebb kutatások szerint talán még geotermikus hőforrásai is, vagyis olyan tenger alatti kürtők, amilyenek a Földön ma is hemzsegnek az élettől. Szóval mi történt? Hova tűnt a vörösbolygó ígérete? A Mars sokáig úgy élt a köztudatban, mint egy halott világ. Száraz, poros, hideg. Olyan, mint egy rozsdás fémdoboz a naprendszer padlásán. De a 21. század űrszondái, főleg a Mars Reconnaissance Orbiter, vagyis a Mars felderítő műhold megmutatták, nem mindig volt ez így. Ez az űrszonda több mint 60 000 keringést végzett a bolygó körül, és olyan felbontású képeket küldött vissza, amilyenekről korábban csak álmodtunk. Meglátott például egy hatalmas medencét, az úgynevezett Aridania medencét, ami egy ősi tengerfeneke lehetett. 3,8 milliárd évvel ezelőtt ezen a területen több víz hullámzott, mint a Földön a nagy tavakban. Nem semmi, igaz? És itt jön a kulcs. Ebben az ősi tengerfenékben a műhold vastag, 400 méteres ásványi réteget fedezett fel, amely csak is mélytengeri hidrotermális környezetben alakulhatott ki. Igen, pontosan olyan környezetben, amely a Földön a legősibb életformák bölcsője volt. A forró, gázban dús vízben keletkeztek az első komplex molekulák, legalábbis nálunk. És lehet, hogy a Marson is? A Mars tehát nem csak, hogy megfelelő összetevőkkel rendelkezett, víz, hő, ásványok, energia, hanem egy ideig megfelelő körülményeket is tudott nyújtani. Mindez körülbelül akkor történt, amikor a Földön is megjelent az élet. El tudod képzelni? Két bolygó egymással párhuzamosan indul el ugyanazon az úton, aztán az egyik valahol elvéti a lépést. De miért? Mi történt? A válasz a Mars belsejében rejlik. A Mars kisebb, mint a Föld, nagyjából a fele. És ez nem csak azt jelenti, hogy kevesebb rajta a hely. Ez azt is jelenti, hogy gyorsabban kihűl. A Mars korai magja még olvadt, dinamikus és elektromosan vezető volt, pont mint a Földé. Ennek köszönhetően volt mágneses mezője, ami védte a légkörét a napszél pusztító hatásától, de ahogy a bolygó lehűlt, a magja megszilárdult, a dinamó leállt, és a mágneses védelem eltűnt. Képzeld el úgy, mintha a Mars egy esernyő alatt sétált volna az üresőben, aztán hirtelen az esernyő összecsuklott. Onnantól kezdve a napszél és a kozmikus sugárzás szabadon tépázta meg a bolygó légkörét. A hidrogén, az oxigén és a vízmolekulák szétszakadtak, elszöktek a világűrbe. A felszíni víz vagy elpárolgott, vagy megfagyott, javarészt a pólusokon. Ami pedig maradt, az csak a Mars vöröspora és néhány mélyen megbúvó jeges nyom. És ez még nem minden. A bolygó klimatikus viszonyai is brutálisan megváltoztak. Hidegebb lett, sokkal hidegebb. A felszíni hőmérséklet jóval fagypont alatt marad a nap túlnyomó részében. A légkör elvékonyodott, így nem képes megtartani a hőt, sem visszaverni a sugárzást. A Mars éghajlata, ha lehet így mondani, kihűlt, szó szerint és átvitt értelemben is. És aztán jött az özönvíz. Igen, a Marson is volt ilyen, csak épp nem bibliai értelemben. A hatalmas vulkanikus tevékenység hirtelen megolvasztotta a jégrétegeket. Óriási árvizek zúdultak alá a hegyekről, több kilométer magas vízeséseket formálva. A legnagyobb ilyen kanyon, az úgynevezett Isasma 100 kilométer hosszú és 10 kilométer széles. El tudod képzelni? Egy vízesés, ami magasabb, mint a Himalája, és szélesebb, mint a Balaton. Aztán a víz eltűnt, elnyelte a por, befagyott a mélybe, elnémult a zaj. A Mars tehát, ahogy sokan nevezik, az elveszett testvér. Egy világ, ami ígéretesen indult, de végül magára maradt. Egyfajta kozmikus figyelmeztetés arról, hogy milyen könnyen elillanhat az élet lehetősége, ha a körülmények csak egy kicsit is eltérnek az ideálistól. De mégsem halott világ, csak alszik.
és talán a felszín alatt, mélyen a porrétegek alatt valami még mindig ott van. Valami apró, valami kitartó, valami élő. A válasz egyelőre rejtve marad. De ha egyszer megtaláljuk, az nem csak a Mars történetét írja újra, hanem a sajátunkat is. Miért forog oldalára borulva az Uránusz, és mit árul el ez a múltjáról? Amikor a naprendszer bolygóit soroljuk, az Uránusz valahogy mindig kimarad a buliból. Nem olyan látványos, mint a Szaturnusz, nem olyan híres, mint a Mars, és nincs olyan szűrös története, mint a Jupiternek. De ha kicsit közelebbről nézzük, kiderül, hogy az Uránusz valójában az egyik legfurcsább világ, amit csak ismerünk. Komolyan mondom, ha a bolygók egy család lennének, az Uránusz lenne az a fura unokatestvér, aki fejjel lefelé hintázik az ebédlőasztal alatt. Már első ránézésre is valami nagyon nem stimmel vele. A bolygó ugyanis gyakorlatilag fekszik az oldalán, míg a legtöbb bolygó szépen, tisztességesen forog a nap körül, tengelyeik csak enyhén dőlnek meg. Addig az Uránusz tengelyferdesége közel 97 fokos. Ez azt jelenti, hogy szinte vízszintesen forog, mint egy lelassult gördeszkás, aki épp hanyat esik. Na de miért? Mi ütött belé? A válasz talán egy kozmikus baleset. A feltételezések szerint a naprendszer korai időszakában, amikor a bolygók még csak formálódó óriás csecsemők voltak, egy nagyjából földméretű égitest ütközhetett az Uránuszba. Ez a gigantikus kozmikus oldalbabökés akkora lökést adott, hogy a bolygó szó szerint eldőlt. De nem csak megdőlt, teljesen felfordult. Az ütközés nem csak a forgás tengelyét billentette ki, hanem talán belső hőtartalékait is kimerítette. Ez pedig magyarázhatja, hogy az Uránusz miért olyan hideg és unalmas kívülről. Mert tényleg az. A Voyager korszakban, amikor a 70-es, 80-as években a NASA űrszondai végigpásztázták a bolygókat, az Uránusz volt a legnagyobb csalódás. A képeken csak tompa, világos kék felület látszott, felhők, örvények, viharfelhők nélkül. Unalmas volt. Mint egy pasztelszínű bowlinggolyó, amit otthagytak a jégen. Csak hogy a részletek mindig az árnyékban rejtőznek. A Voyager műszerei például felfedezték, hogy az Uránusznak is vannak gyűrűi. Igaz, nem olyan feltűnőek, mint a Szaturnuszéi, de ott vannak. És a gyűrűkön belül pásztormónok, kis holdak keringenek, mint hűséges terelőkutyák, amelyek a gyűrűrendszer szélén egyensúlyoznak, és a gravitációjukkal kordában tartják a törmelékeket. Cordelia és Ophélia nem Shakespeare szereplők, hanem mini őröket fagyott világ peremén. És itt jön a következő furcsaság. Az Uránusz gyűrűi és holdjai nem rendesen keringenek a bolygó körül. Nem egyenlítői síkban, mint a többieknél, hanem az oldalára fordult tengely mentén, vagyis gyakorlatilag felfelé és lefelé, mintha egy láthatatlan karikán csúszkálnának egy bot végén. A bolygó egész rendszere, mint egy eldőlt bátfigura, a nap körül billeg oldalvást. Ez a szokatlan helyzet arra utal, hogy az Uránusz múltja korán sem volt nyugodt. Az ütközés, amely kibillentette a tengelyét, nem csak a forgását, hanem valószínűleg a belső szerkezetét is felforgatta. És ez lehet a magyarázat arra is, hogy miért annyira hideg. Az Uránusz belsejében valószínűleg nincs már aktív hőáramlás. Az a fajta belső dinamó, ami a Jupiter vagy a Neptunusz esetében mozgatja a felhőket és hajtja a viharokat. Az Uránusz inkább olyan, mint egy kihűlt üst. Belül már alig van mozgás, így kívül sincs sok izgalom. Persze, ez nem jelenti azt, hogy a bolygó unalmas lenne, csak rejtélyes. Olyan, mint egy elhagyott ház, ahol a falak még őrzik a múlt nyomait, de már nem égnek a fények. A múltja viharos volt, szó szerint. És most, milliárd évvel később, már csak a jelekből olvashatunk vissza, mint egy űrbéli régész. Ami biztos, az Uránusz a naprendszer különce. Egy bolygó, ami nem hajlandó beállni a sorba. Oldalra dőlt, csendes, fagyos, de minden egyes jellemzője egy ősi kozmikus esemény lenyomata. És ha ez nem elég érdekes neked, nos, akkor lehet, hogy te is csak a díszleteket nézed, és nem figyelsz a történetre.
hogyan keletkezhetnek gyémántesők a Szaturnuszon. Most kapaszkodj meg, mert ami most következik, az nem egy science fiction történet, hanem kőkemény csillagászat. A Szaturnuszon szó szerint gyémánt esik az égből. Igen, jól hallottad, gyémánt, mint amiből a jegygyűrű készül. Csak ott nem nyugalmat, hanem kaotikus energiát és pokoli nyomást jelent. A Szaturnusz már első ránézésre is egy külön világ. A bolygó hatalmas, 10-szer akkora, mint a Föld, és olyan könnyű, hogy ha lenne elég nagy óceánunk, lebegne rajta. De nem csak a mérete vagy a híres gyűrűi teszik különlegessé, hanem az, ami belül történik. A Cassini űrszonda révén betekintést nyertünk ebbe a felhőbe burkolt óriásba, és amit ott találtunk, az minden korábbi képzeletet felülmúlt. Kezdjük az időjárással. A Földön viharok alakulnak ki, ha a nap felmelegíti a felszínt, és a hőáramlatok megkeverik a levegőt. A Szaturnuszon viszont nincs szilárd felszín, csupa gáz, csupa felhő. És ami igazán megdöbbentő, a Szaturnusz viharait nem is a nap energiája táplálja. Egyszerűen nem is lenne rá esély. Olyan messze van tőlünk, hogy a napfénye 100 részére csökkent, mire odaér. Akkor mégis mi mozgatja az orkánszerű szeleket és a brutális villámlást? A válasz a bolygó belsejében rejlik. A Szaturnusz mélyén olyan nyomás uralkodik, hogy a hidrogén és a hélium másképp kezd viselkedni. A tudósok szerint a hélium, amely normál esetben a lufi könnyed lelkét adja, itt cseppekké sűrűsödik, és mint a nehéz eső, lehullik a mélybe. Ez a héliumeső súrlódik a környező anyaggal, és eközben elképesztő mennyiségű hőt termel. Ez a belső hőáramlás táplálja azokat az időjárási rendszereket, amelyeket Cassini megfigyelt. Több 10 000 kilométeres ciklonokat, villámlásokat, amelyek 10 000-szer erősebbek, mint a Földön, és viharokat, amelyek akár hónapokig is eltartanak. Na és a gyémánt eső? Amikor ezek a villámok átvágnak a bolygó légkörén, szétzúzzák a metángáz molekuláit, és azokból szénrészecskék keletkeznek. Ezek a szénatomok összetapadnak, és elkezdenek zuhanni a mélybe. Egyre mélyebbre, egyre nagyobb nyomás alá kerülnek. Először grafittá alakulnak, mint ami a ceruzátban van, majd még mélyebben, ahol a nyomás 80 vagy akár 300-szorosa a Föld óceánjainak legalján mérhető értékeknek, átalakulnak gyémánttá. Itt azonban nincs idő csillogni. Ezek a gyémántok tovább zuhannak, és eljutnak egy olyan mélységbe, ahol már nem maradhatnak fenn. A nyomás és a hő olyan szinten egyesül, hogy még a gyémánt is megolvad. Igen, ott a Szaturnusz belsejében még a gyémánt is csak egy rövid fejezet az anyag sorsa könyvében. Az elképzelés, hogy 10 centis gyémántgolyók zuhoghatnak a bolygó égboltján, valahol egy őrült, szürreális tündérmese és egy hardcore fizikai modell határán lebeg. De minden adat azt mutatja, ez nem csak lehetőség, hanem valószínű. És itt még nincs vége. A Szaturnusz belsejében olyan magas a nyomás, hogy a hidrogén maga is fémes állapotba kerül. Nem tévedés. Folyékony, fémes hidrogén. Olyan állapot, amely vezeti az elektromosságot. És ez a furcsa, szuperfolyadékszerű réteg az, ami lehetővé teszi a Szaturnusz mágneses mezejének kialakulását, noha az teljesen másképp viselkedik, mint a Földi. Ha a Földet egy tökéletesen beállított zenekarhoz hasonlítottuk, akkor a Szaturnusz inkább egy őrült jazz improvizáció. Egy belülről fűtött, gigantikus viharorganikus lény, ahol gyémántok születnek és pusztulnak, ahol hélium esik az égből, és ahol az ég villámai nem csak világítanak, hanem formálnak is. És amikor legközelebb az égre nézel, és meglátod azt a halvány-sárgás csillagot a Bak vagy a nyilas csillagkép közelében, emlékezz rá, hogy odafent egy bolygó lélegzik, fúj, villámlik, és talán épp morkpotyogtat gyémántokat az atmoszférájába, csak épp senki sincs ott, hogy összegyűjtse őket. Miért hidegebb az Uránusznál a távolabbi Neptunusz? Logikusnak tűnne, igaz? Minél messzebb van egy bolygó a naptól,
annál hidegebb kellene legyen rajta. Ha az Uránusz már így is a nap mezejének szélén toporog, akkor a mögötte lévő Neptunuszon valószínűleg már csak fagyott csend honol. Na hát nem. A valóság, ahogy az gyakran lenni szokott, teljesen ellentmond az intuícióinknak. A Neptunusz a naprendszer 8. bolygója. Nagyjából másfélszer messzebb a naptól, mint az Uránusz. De mégis melegebb, aktívabb, élénkebb. Mintha a tél leghidegebb éjszakáján valaki pezsgőt bontana a jegesmedvék között. Az ember csak áll és néz. Hogy lehet ez? Nos, kezdjük a felszínnel, vagy inkább annak hiányával. A Neptunusznak sincs szilárd felszíne, ahogy az Uránusznak sem. Mindkettő unneves jégóriás, amelyek hidrogénből, héliumból és különféle fagyott anyagokból állnak. De itt jön a különbség. A Neptunusz felső légköre tele van mozgással. Szelek süvítenek másodpercenként 600 méterrel, vagyis óránként több mint 2000 kilométeres sebességgel. Ezek a leggyorsabb szelek a naprendszerben. Nincsenek hegységek, nincsenek erdők, nincs semmi, ami lelassítaná őket. Csak tiszta, szabálytalan, brutális energia. De honnan jön ez az energia? Mert a nap innen már csak egy fényes csillag az égen. A sugárzása olyan gyenge, hogy egy kávé melegítésére sem lenne elég. A nap nem lehet felelős ezért a hihetetlen dinamizmusért. És az Uránusz ugyanebből a kevés napfényből még ennyit sem hoz ki. A tudósok válasza: a Neptunusz belülről melegszik. Valami történik odabenn, mélyen a metánnal teli felhőrétegek alatt. A bolygó mélyén akkora a nyomás, hogy a metán molekulák szénatomjai összeállnak, és gyémántként kezdenek hullani a bolygó belseje felé. Igen, itt is gyémánteső, de nem csak díszítésként. A gyémántok, ahogy áthaladnak a sűrűbb rétegeken, súrlódnak, lassulnak, megolvadnak, és közben hőt termelnek. Ez a gyémánt csúszda melegíti a Neptunuszt. Egy másik elmélet szerint a bolygó eredetileg több hőt raktározott el a keletkezése idején, és ezt az energiát valamilyen mechanizmussal máig képes kibocsátani, míg az Uránusz valószínűleg elveszítette a sajátját az őt ért korai kozmikus ütközés során. És ha ez nem lenne elég bizarr, a Neptunuszon hatalmas, sötét örvények is megjelennek a légkörben, olyan viharok, amelyek akkora területet fednek le, mint maga a Föld. A Voyager 2 űrszonda egy ilyet nagy sötét folyt néven rögzített, amely szinte szó szerint egy világméretű ciklonként pörgött a bolygó déli féltekéjén. Olyan volt, mint egy kozmikus ördögi szem, csak épp jégkékben. És még valami, a Neptunusz atmoszférája annyira kevéssé viszkózus, vagyis olyan kismértékben ragacsos, hogy a légáramlatok szinte akadálytalanul suhanhatnak benne. Nincsenek domborzati elemek, amik eltérítenék őket, nincsenek felszínfeletti súrlódások. Ha egyszer valami elindul, az csak megy, körbe, újra és újra, amíg valami meg nem állítja, már ha egyáltalán bármi képes rá. Ez a bolygó tehát a naprendszer egyik legváratlanabb színpada. Azt hinnéd, ott már csak fagy van és csend. Ehelyett örvények, viharfelhők, gyémánzápor és szuperszél uralkodik. És mégis a legfurcsább az egészben az, hogy ennek a hihetetlenül aktív világnak nincs miért ilyen aktívnak lennie. Legalábbis a jelenlegi fizikai modelljeink alapján. A Neptunusz egy bolygó, amely túl sokat csinál túltevésből, egy égi szabályszegő, egy rejtély, ami nem nyugszik, egy jégóriás, akinek a szíve valahogy még mindig dobog. Mit tudjunk meg a Merkurról, ami megváltoztatta az egész naprendszerről alkotott képünket? A Merkur, a naphoz legközelebb keringő bolygó, amiről az iskolai térképeken mindig olyan kicsi pöttyöt rajzolnak, hogy szinte észre sem vesszük. Szegény kis hőgolyó, gondolhatnánk, de ahogy az lenni szokott, a legkisebbek gyakran rejtik a legnagyobb meglepetéseket. És a Merkur pontosan ilyen. Évtizedeken át csak távcsöves homályban láttuk ezt az apró, forró világot. Aztán jött a Messenger, a NASA űrszondája, ami 7 évnyi bolyongás után végre pályára állt körülötte, és elkezdett valami döbbeneteset mutatni. A Merkur nem unalmas, nem egyszerű, nem jelentéktelen,
hanem valósággal forradalmi. Kezdjük a legegyszerűbb kérdéssel. Miért olyan furcsán nagy a Merkur magja? A bolygó átmérője mindössze harmada a Földének, de a fémes belső magja a bolygó teljes tervfogatának közel 3/4 teszi ki. A Merkur gyakorlatilag egy óriási vasgolyó, vékony kőzetkérgével. Ez teljesen szembe megy azzal, amit eddig a bolygó keletkezésről hittünk. És ez csak a kezdet. A Messenger egyik első meglepő felfedezése az volt, hogy a Merkur felszíne tele van úgynevezett illékony elemekkel. Olyan anyagokkal, amelyek normál körülmények között elpárolognának a nap közelsége miatt. De ezek nem párologtak el. Ott vannak a kőzetekbe zárva, bizonyítva, hogy a Merkur felszíne sosem volt annyira forró, mint azt korábban feltételeztük. Ez viszont azt jelenti, hogy talán nem is ott keletkezett, ahol most van. Igen, pontosan erről van szó. A jelenlegi legvalószínűbb elmélet szerint a Merkur sokkal távolabb született a Naptól. Talán a Vénusz vagy a Föld pályájához közelebb. Csak aztán a naprendszer korai időszakában, amikor az égitestek még keringtek, ülköztek, taszigálták egymást, a Merkur útjába kerülhetett egy másik bolygó csíra. Egy glancing blow, egy súroló ütközés, ami letépte a külső rétegeit, elvette a kíreg és a köpenyó részét, és meghagyta belőle ezt a kompakt, fémes középpontot. És onnan már semmi sem állította meg abban, hogy közelebb sodródjon a naphoz, ahol ma is kering, magányosan, kiszolgáltatva a hőségnek és a napszélnek. És ha már napszél, a Merkur olyan közel van a naphoz, hogy a napkitörések gyakorlatilag állandóan bombázzák. A felszínén akár 400 Celsius fok is lehet nappal, míg az éjszakai oldalon -170-re is lehűl. Olyan ez, mintha egy nap leforgása alatt valaki a szaunából átlépne egy jégkamrába. És mégis ebben az extrém környezetben is van mágneses mező. Igen, a Merkurnak saját belső mágneses tere van, bár gyengébb, mint a Földé. Ez a tény önmagában is meghökkentő, hiszen a kisméretű bolygók általában már elvesztik a belső dinamójukat. De úgy tűnik, a Merkur még mindig aktív, még mindig él, valamilyen értelemben. A Messenger utolsó nagy felfedezése azonban nem a felszínről vagy a mágneses mezőről szólt, hanem a mozgásáról. A Merkurnak nagyon furcsa pályája van, elnyújtott, excentrikus, és a forgása szinkronban van a keringésével, úgy, hogy 3 tengely körüli fordulat jut 2 nap körüli keringésre. Ez azt jelenti, hogy egy teljes nappal a Merkuron, vagyis egy napkeltétől napkeltéig tartó ciklus 2-szer olyan hosszú, mint a keringési ideje. Magyarul, ha ott lennél, 2-szer látnád felkelni a napot, mielőtt a bolygó megkerülné egyszer a csillagot. Paradox, igaz? És ha még nem lenne elég, a Merkur a naprendszer legkráteresebb bolygója, olyan, mintha az univerzum céltáblának nézte volna. De a kráterek nem csak sebhelyek, történetek. Mindegyik egy-egy becsapódás nyoma, egy másik égitesttel való találkozás lenyomata. És ezek a kráterek mesélnek. A naprendszer születésének viharos korszakáról, az üstökösök áradásáról, és arról, hogy a Merkur mennyi mindent túlélt, míg a többiek vagy elpusztultak, vagy beolvadtak más égitestekbe. A Messenger végül kifogyott az üzemanyagból, nem volt több pályakorrekció. A szonda, ahelyett, hogy csak elsodródott volna, szándékosan becsapódott a Merkur felszínébe. És ez a lezuhanás nem pusztán egy műszaki véd volt, hanem egy újabb történet kezdete, mert a hely, ahol becsapódott, újabb krátert formált, egy újabb pontot a bolygó múltjának térképén. A Merkur tehát nem csupán a legkisebb, ő a túlélő, a megcsonkított, átsodródott, megperzselt bolygó, amely nem csak átvészelte a naprendszer kialakulásának őrületét, hanem magában hordozza annak emlékeit is. És ezek az emlékek újraírják azt, amit eddig a naprendszer születéséről gondoltunk. Egy pici forró világ tele kozmikus titkokkal. Mi védi meg a Földet a nap halálos sugaraitól? A nap éltető fény,
meleg sugárzás, napsütéses délutánok, virágzó rétek és bronzbarna bőr. De ez csak az egyik oldala a csillagunknak. Mert a nap, ha kell, egy dühöngő kozmikus fúria is tud lenni. Hatalmas napkitörésekkel, ionizáló sugárzással és száguldó plazmarészecskékkel bombázza azt, ami az útjába kerül. És mi? Mi itt élünk teljes nyugalomban, egy vékony légkör alatt, mintha mi sem történt volna. Na de miért nem éget meg bennünket ez a kozmikus napernyő nélküli nyár? A válasz nem ott van, ahol először keresnénk. Nem a felhőkben, nem is az ózonrétegben, hanem mélyen a föld belsejében, hol valami egészen elképesztő történik. A föld ugyanis egy óriási mágnes. A bolygónk belsejében egy olvadt, vasból és nikkelből álló mag forog, méghozzá nem is akárhogy. Ez a forró, folyékony fém nem csak áramlik, hanem elektromosan is vezet. És ez a mozgás, mintha egy óriási generátor lenne, mágneses mezőt hoz létre. Ezt hívjuk geodinamónak. És ez a mező nem csak úgy ott van. Ez egy óriási, láthatatlan pajzs, ami körbeöleli a bolygót. A neve mágneses tér, vagy kissé költőidden a Föld védőbuborékja. Ezen belül vagyunk mi, és minden, ami számít. Amikor a napból kitör egy koronakidobódás, vagyis amikor több milliárd tonna töltött részecske repül ki az űrbe óránként több millió kilométeres sebességgel, ezek a részecskék úgynevezett napszélként zúdulnak a bolygókra. Ha nem lenne mágneses mezőnk, ez a részecske felhő percek alatt tönkretenné az elektromos hálózatokat, megsütné az űrhajósokat, és hosszú távon elpusztítaná a teljes légkörünket. És itt jön a varázslat. Amikor ezek a részecskék megközelítik a Földet, a mágneses mező eltéríti őket. Nem engedi, hogy egyenesen becsapódjanak. Olyan ez, mintha egy láthatatlan energiaernyő hajlítaná meg az útjukat, és a legtöbbjüket el is téríti. Csak a pólusok környékén képesek behatolni, ahol a mező természetes irányából kifolyólag gyengébb, és ott látjuk őket sarki fényként. Az északi és déli fém, vagyis az Aurora Borealis és Aurora Australis nem más, mint a napharagjának tálca a Föld egén. A nap szélrészecskéi összeütköznek a légkör molekuláival, amelyek ettől gerjesztett állapotba kerülnek, majd fényt bocsátanak ki, miközben visszatérnek az alapállapotba. Ez a fény pedig olyan, mintha a bolygó szívverése volna. Egy lüktető emlékeztető, hogy élünk, de csak azért, mert védve vagyunk. És vajon minden bolygó ilyen szerencsés? Nem. Nézzük például a Marsot. Ő is rendelkezett egykor mágneses védelemmel, legalábbis erről árulkodnak a legősibb kőzetek mágneses lenyomatai. De a Mars kisebb és belső hője gyorsabban elfogyott. Amikor a dinamó leállt, a mágneses mező eltűnt, a légkör védtelenné vált, és a napszél lassan, de biztosan lecsupaszította. A víz elillant, a légkör elvékonyodott, az élet lehetősége elhalt. És ha ez nem lenne elég megrázó, a Föld mágneses tere sem állandó. Változik, inog, időnként megfordul. Igen, a mágneses pólusok akár 100-120 ezer évente helyet cserélnek. Északból dél lesz, dél-északból. A legutóbbi ilyen esemény körülbelül 700 000 éve történt. És bár nem tudjuk pontosan, milyen hatása lenne egy ilyen pólusváltásnak ma, az biztos, hogy a Föld átmenetileg sokkal védtelenebb lenne. De jelenleg még van ez a pajzsunk. És ez a pajzs, ez a mágneses ölelés nem csak a fizika egyik csodája, hanem egy kozmikus szükségszerűség. Mert a nap nem kérdez, nem mérlegel, nem mérsékel. Ő csak süt, néha túl hevesen. A Föld pedig, mint egy bölcs harcos, nem szembeszáll vele, hanem elhajol, eltereli, megkerüli az ütést. Mint egy kozmikus aikido mester, és mi itt élünk a védelmében. Iskolába megyünk, fákat ültetünk, vitatkozunk az interneten, megcsodáljuk az aurorát, és közben nem is sejtjük. Milyen törékeny ez az egyensúly.
Ez a mágneses tér talán nem látványos, nem hallható, nem szagolható. De ha egyszer eltűnne, nos akkor hirtelen mindenki elkezdené nagyon is érezni a hiányát. Hogyan akadályozta meg a Jupiter, hogy a Mars és más bolygók kinőjék magukat? A Jupiter, a naprendszer nagy testőre. Egy gigantikus gázóriás akkora, hogy az összes többi bolygót együtt beleköltöztethetnénk. És még maradna hely egy vendégcsillagra is. De a Jupiter nem csak a mérete miatt fontos. Ő a kozmikus koreográfus. Az a bolygó, amely táncba vitte az egész naprendszert, és közben néhány kisebb bolygót szó szerint eltaposott. Történt ugyanis valami nagyon furcsa a naprendszer születésekor. A csillagközi porkorongban, amelyből bolygók formálódtak, minden darabka a nap körül kavargott, mint egy hatalmas kozmikus lavina. És a Jupiter, mint egy óriási kotrógép, elindult befelé. Igen, jól hallottad. A Jupiter nem ott kezdte, ahol most van. Eleinte sokkal messzebbről indult, de valami miatt elindult a nap felé. És ezzel a mozdulattal elkezdte felgorítani a szabályokat. Ahogy haladt, elérte azt a régiót, ahol később a Mars formálódott volna. Csak hogy a Jupiter nem egy kedves vendég. Hatalmas gravitációs mezejével mindent megkavart. Az épp formálódó protoplanetáris testeket vagy a napba sodorta, vagy kilőtte őket a világűrbe. Ami megmaradt, egy kis kupac szikla, amit ma Marsnak hívunk. És itt van a nagy csavar, a Mars azért olyan pici, mert a Jupiter nem hagyta megnőni. Minden alapanyagát elhordta, szétszórta, eltüntette. Ha a Jupiter nem szántotta volna végig ezt a térséget, a Mars ma lehetne akkora, mint a Föld, vagy akár nagyobb is. De nem csak a Mars szenvedett. A fiatal naprendszerben mindenütt bolygókezdemények hemzsegtek. A Vénusz és a Föld például szerencsésebb régiókban alakultak ki, ahol elegendő anyag állt rendelkezésre a növekedéshez. De a Mars és vele együtt sok más potenciális bolygó a Jupiter útjába került, és vagy sosem nőtt fel, vagy meg sem született. Sőt, vannak, akik szerint emiatt nincsenek a naphoz közel szuperföldek, vagyis hatalmas kőzetalapú bolygók, amilyeneket más csillagrendszerekben gyakran látunk. A Jupiter egyszerűen kiürítette a belső naprendszert, elhordta a kövek tengerét, amiből ezek a bolygók megszülettek volna, takarított, túlságosan is alaposan. És ha azt hiszed, hogy itt vége, akkor kapaszkodj meg. A Jupiter már épp a Föld szülőhelyét is elérte volna, ha nem érkezik meg időben a másik nagyfiú, a Szaturnusz. Ez a találkozás drámai volt, de nem véres, inkább gravitációs. A két óriás bolygó ugyanis rezonanciába került, egy különleges tánclépésbe, ahol a pályáik úgy hangolódtak össze, hogy a Jupiter mozgását visszafordították, mintha a Szaturnusz megfogta volna a karját, és kihúzta volna a nap csapdájából. Ez a visszafordulás volt az, ami lehetővé tette, hogy a Föld, a Vénusz és a Merkur egyáltalán megszülethessenek. A Jupiter elhagyta a belső naprendszert, maga mögött hagyva némi törmeléket. Épp annyit, amiből mi összeállhattunk. Ha a Szaturnusz nem érkezik, most nem lennénk itt. Se te, se én, se podcast. Ez az egész történet egy modern kozmológiai elmélet része, amit nagy migráció néven ismerünk. Szerintük a bolygók nem csak születtek valahol, hanem mozgásba lendültek, gravitációs táncot jártak, mint egy bolygóba lett, ahol időnként valaki pofára esett. És ez a koreográfia formálta meg azt az otthont, amit ma naprendszernek nevezünk. A Jupiter tehát nem csak egy bolygó, ő a naprendszer karmestere és buldózere, az, aki elindult, pusztított, majd visszafordult, és ezzel lehetőséget adott az életnek. De a történetnek még nincs vége. A Jupiter mozgása nem csak bolygókat torlaszolt el, hanem valami mást is, valamit, ami élni kezdett, és aminek a nevét úgy írjuk, Föld. Miért tartozunk köszönettel a Jupiternek?
A Jupiterről eddig úgy beszéltünk, mint a naprendszer gorillájáról. Hatalmas, félelmetes, mindent átrendez. De van ebben a történetben egy másik arc is. Mert ha a Jupiter csak pusztított volna, akkor ma talán nem lenne Föld, és nem lenne élet. Nem lenne ember, aki kérdez, gondolkodik, nevet vagy podcastot hallgat. Mert a Jupiter minden rombolás mellett meg is mentett minket. Többször is. Először is ő hozta nekünk a vizet. Igen, azt a vizet, ami most a te poharadban van, ami a tengerek hullámait kelti, ami a felhőkből esik ránk, és ami minden élet alapja. A tudósok szerint a Föld nem kapott elegendő vizet a saját formálódása során. Egyszerűen túl meleg helyen alakult ki. Ott, ahol a hő elpárologtatja az illékony anyagokat, mielőtt beépülnének a bolygóba. A víz viszont bőven volt kívül a naprendszer külső jeges vidékein, és amikor a Jupiter visszafordult a nagy migráció során, emlékszel, amikor a Szaturnusz visszatáncoltatta, akkor útja során rengeteg vízben gazdag aszteroidát és müstököst sodort befelé. Ezek a vízszállító hordók szépen becsapódtak a formálódó Földre, és cseppenként, robbanásonként megtöltötték a bolygót. Ha úgy tetszik, a Föld palackozott vízét a Jupiter rendelte. De a Jupiter nem csak szállító, őrszem is. Az ő hatalmas gravitációja olyan, mint egy kozmikus rovarcsapda. A naprendszer széléből a Kuiper-öv és az Oort felhő felől érkező jég és kődarabokat gyakran eltéríti, befogja vagy épp teljesen megsemmisíti. Ha a Föld felé tart egy veszélyes objektum, és hát valljuk be, ez időnként előfordul, a Jupiter sokszor elé ugrik. A számítások szerint naprendszerben kóborló nagyégi testek egy jelentős részét a Jupiter eltéríti a pályáról, vagy éppenséggel feláldozza magán. És van ennél egy még konkrétabb eset, a Shoemaker-Levy 9 üstökös története. Ez a darabos, szétesett égi test 1994. júliusában csapódott be a Jupiterbe. Az eseményt a Galileo űrszonda, a Hubble űrtávcső és rengeteg földi obszervatórium is figyelte. 6 napon át láthattuk, ahogy tucatnyi darab egymás után belerobban a Jupiter légkörébe. Az egyik ilyen becsapódás 6 millió megatonna robbanóanyaggal egyenértékű energiát szabadított fel, több mint az egész emberiség nukleáris arzenálja. És képzeld csak el, ha ez a darab nem a Jupiterrel találkozik, hanem a Földdel, nos, akkor most valószínűleg nem erről beszélgetnénk. De a Jupiter nem mindig ilyen jóságos. Időnként ő maga lök ki egy-egy aszteroidát, ami aztán mégis eltalál minket. Így volt ez körülbelül 100 millió évvel ezelőtt is, amikor egy 10 kilométeres aszteroida a Jupiter által destabilizált pályáról becsapódott a Földbe, valahol a mai Mexikó területén. Ez volt a nagy krétakori kihalás, a dinoszauruszok utolsó napja. A robbanás után tűzviharok, sötétség, savas esők, majd fagyos tél uralta a bolygót. A földi élet 75%-a eltűnt, de mi, az emlősök, túléltük, és idővel kitöltöttük azt az űrt, amit a hüllők hagytak maguk után. Vagyis paradox módon a Jupiter az, aki elpusztította a domináns életformát, és megnyitotta az utat számunkra. A Jupiter tehát egyszerre végzett és megváltás. Egy égi sorscsavaró, aki néha pusztít, néha ment, néha mindkettőt egyszerre. A naprendszer bonyolult, tragikomikus antihőse. De ha valaha egyetlen bolygót kéne megköszönnünk azért, hogy egyáltalán létezhetünk, akkor az a Jupiter lenne. Mert ő volt az, aki megakadályozta, hogy a Mars kinőjön. Ő volt az, aki vizet hozott. Ő volt az, aki letörölte a dinoszauruszokat a térképről. És ő az, aki a mai napig ott kering, némán és méltósággal, figyelve a napot. És véletlenül sem hagyva, hogy bármi csak úgy betoppanjon a Földre. Szóval legközelebb, amikor a csillagos eget nézed, és megpillantasz egy fényes pontot a halak csillagkép közelében, gondolj arra, lehet, hogy épp most kapott el valamit a Jupiter, és lehet, hogy épp neked mentette meg az életed.
Nagyon köszönöm, hogy ma is velem voltál, és meghallgattad ezt az utazást a Jupiter körül, a naprendszer óriása körül, aki néha pusztít, néha megment, de mindig hatással van ránk. Remélem sikerült egy új nézőpontot adnom arról, hogyan formálhatja a sorsunkat egy olyan bolygó, amit szabad szemmel is láthatunk, de talán mostantól kicsik más szemmel nézünk rá. Ha van kedved, írd meg kommentben, hogy neked mit mond a Jupiter története. Gondoltál már rá úgy, mint a Föld testőrére, vagy inkább, mint egy kiszámíthatatlan óriásra? Beszélgessünk róla, nagyon kíváncsi vagyok a véleményedre. Ha szeretnéd még mélyebben megérteni a világunkat, és támogatnád a munkámat, csatlakozhatsz csatornatagnak is. Ezzel különleges tartalmakhoz is hozzáférhetsz, és közvetlenebb kapcsolatban maradhatunk. És persze, ha tetszett ez az adás, ne felejts el feliratkozni, megnyomni azt a kis harangikont, hogy ne maradj le a következő epizódról sem. Rengeteg más izgalmas témával is foglalkozunk a csatornán. Nézz körül, biztos találsz olyat, ami felkelti a kíváncsiságod. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!